Romhányi József interjú a farkassal, aki állítólag megette Piroskát. Az új bárány riportere felkereste Ordast. Interjút kér, én leközlöm, olvasd. Igaz volna a vád, hogy ön orvul elfogyasztott egy egész nyers nagymamát? Egy nagymamát? Egy grammot se. Ez az egész csak grímese, hogy Piroskát ön falta fel, tán az is hamis vád. Nem hagyott más meg belőle, csak egy fél pár harisnyát. Hogy én őt ruhástul, mit ki nem eszeltek, én az almát is hámozva eszem meg. Furcsa, a kunyhóban, hol megevődtek mindketten, mégis piros farkas lábnyom díszeleg a parketten. Az úgy történt, hogy ők aznap meghívtak a viskóba. Nagyon finom, uzsonna volt szamóca és piskóta. S mivel, hogy én evés közben állandóan vicsorgok, a vérveres szamócalé a pofámból kicsorgott. Én úgy tudtam önnél szabály, hogy csak friss hús árut zabál. Kacsa, fűvet rágok lomhán legelészve, zsengét, hogy gyenge gyomrom megemészze. És meddig lesz önnél a hús is tiltva? Eddig, de erről már nem írhatsz, te birka.